Sziasztok! Üdvözlök mindenkit, aki a szőlőt szereti. Itt vagyunk újból a Zeperrel kombinált szőlős fóliában. Nagyon köszönöm elsősorban a több ezer megtekintést az első videóval kapcsolatban. Próbáljuk folytatni. Itt vagyunk mindjárt egy szenzációtőnél. Sajnos 3 új fólia volt tavaly ültetésű, itt nem került támrendszerezésre a szőlő, csak úgy fel vannak futtatva a drótra, de itt próbálom mutatni, hogy első évben is a szenzáció mennyit tud teremni. Amint látszik, van rajta megközelítőleg 10-11 néhány fürt. Egy nagyon finom szőlő, túlérésben muskotályos ízű. Nagyon finom. Még nem érzik a muskotályos íz, de figyelemre méltó, hogy mekkora nagy bogyói vannak, és milyen terhelést bír már első éves korában. Ez egy első éves tőke, elég nagy terheléssel. A következő mellette egy fehér felhő, belőle oblakó nevezetű szőlő, ami nem annyira korai, középkorainak adják, de mivel nincs nagyon megterhelve, csak 4-5 fült van rajta, már ő is beérett. Nagyon finom az íze, viszonylag nagy bogyó, amit látszik, megkóstoljuk. És nagyon finom gyümölcs tónusok érezhetők benne, tehát gyümölcsös íz, nem muskotályos, de nagyon finom gyümölcsös íz. Szép nagy fürtök és nagy bogyók. Tehát belója oblakó, a fehér felhő. A következő a Taldon, vagy ahogy ejtik, Teldon nevű szőlő. Nagyon finom ropogós, elég szép fürt, mert ez az egy fürt maradt rá, meg néhány kisebb rajta, többi már le lett vágva. A fürt szerkezet elég tömör, de úgy látom, hogy a rothadásnak ellenáll. És nagyon finom ropogós ízű. Finom, édes, ropogós. Magja teljesen meg van érve. 2 mag található a bogyóban. Tehát a neve Teldon. Átjöttünk egy másik fóliába, ahol a kedvencem található. Tajnamonaha, vagyis a szerzetes titka. Nagyon jó az íze, muskotályos, egy kis citromos beütéssel, ami nekem nagyon ízlik, ugyanis nem szeretem a túl édes szőlőket. Ez viszont nagyon finom, édes is, és érződik rajta egy enyhe citromaroma. Nem túl nagy fürtök, laza fürtszerkezet, nem rothad. Már nagy része le van szedve, ez is hamarosan szüretelésre kerül. A következő tőke egy Katalónia, legalábbis ami megmaradt róla. Le lett szüretelve, ezt az egyet is, ezt az 1-2 fürtöt is csak a videó kedvéért hagytam meg. Amint említettem, már nagyon finom korai fajta, a legkorábban érők közé tartozik. Az íze nagyon finom, édes, ropogós, viszonylag kevés mag található benne. Mint látszik, teljesen meg van érve. Neve Katalónia. A következő fajta egy érdekesség, bizonyára sokan ismerik. Egy amerikai mag nélküli fajta, Halloween a neve. Ez csak érdekességképpen van, egy tő a fóliában. Nem igazán sokat terem, kicsik a fürtök is. Azért megkóstoljuk. Édesnek édes, 100%-ban mag nélküli. Nem található benne magkezdemény sem. Halloween a neve. A következő fajta a Dubovsky Rozový, akit szintén sokan ismernek. Nagyon szép piros a színe. Az íze is édes. Finom, nem muskotályos. Nagyon finom. Édes. Megkóstoljuk.
egy mag található benne. Van amelyikben 2. Sajnos ezekben a fóliákban nem jutottam oda, hogy a támrendszert megcsináljam. Földön is vannak fürtök. Majd jövőre ki lesz építve, több időm lesz. A támrendszer máshogy fog kinézni. De még így is viszonylag sokat terem. Mindjárt mellette másik sorban egy Velour nevezetű, ami szintén eléggé meg van terhelve. Próbálom mutatni. Nem túl nagy bogyók egyelőre. Az íze édes, de nem muskotályos. Úgy írják az oldalakon, hogy vannak évek, amikor muskotályos. Eddig nem érződik rajta a muskotályos íz. De viszont korai szép piros fajta. Velour. A következő tőke szintén egy Velour tőj, és itt látszik meg rajta, ha nincs megterhelve, mekkorák a bogyók rajta. Ezen 3 kisebb fűr található, kérik a földet is, és látszik, hogy mekkora nagyok a bogyók. Megkóstoljuk ezt is, hát ha érződik a muskotályos íz rajta. Nagyon finom gyümölcsös íz, de muskotályos ízt nem érzek. Tehát körülbelül ekkora egy normális Velour bogyó méret. A következő fajta a Trubetskoy herceg, vagyis Knyaz Trubetskoy. Nincs még teljesen beérve, de nagyon ígéretes szőlő. Látszik, hogy már most mekkora bogyói vannak. Ezt még nem kóstoljuk, az íze harmonikus, tele kacsfürtökkel is. Második évre látszik, mennyit képes teremni. Knyaz Trubetskoy. Átjöttünk egy másik fóliába. Ez egy harmadéves ültetvény. Látszik a terhelés. Talán túlzottan is el van terhelve. Tele fürttel, ez egy preobrozsényető. Egyelőre úgy tűnik, hogy bírja a terhelést. Megyünk tovább rajta. A következő egy pótolásra szorult Casanova tő, ami tavaly lett ültetve. Még nem teljesen érett, de látszik, hogy egy évesen is mennyit tud teremni. Amúgy finom muskotályos fajta. Megkóstolunk egy érettebb szemet. Már is érzik rajta a muskotályos íz. Amúgy az érése középkorainak mondható. Casanova. A következő tő Etalon nevű. Egy korai fajta, a Baikonurnak a mondhatni korai változata. Hasonló harmonikus íz, valamivel kisebb bogyókkal, ellenben néhány nappal korábbi. Az íze harmonikus. Már édes. A magja is közepesebb, meg van érve. Érdekesen zöldből fele zöld, fele színes, így színeződik. Hasonlóan a karmakút fajtához. Etalon. A következő fajta egy korai muskotályos fajta, Nelson a neve. Nagyon finom muskotályos. Tényleg érződik rajta az erős muskotályos íz. Túlzottan le lett terhelve, kisebb fürtök lettek és kisebb bogyók, ennél többre képes. Megnézzük egy másik fóliába egy tavalyi oltást. Ott nagyobbak a bogyók. 2 sorjával nagyon sok van rajta. 3 méterre kiterítve, talán több is. Itt a Nelson. Ha tovább jön az operatőrünk, akkor mutatnám a következő fajtát is.
ami a Zária Nesvetája. Ez is egy finom muskotályos fajta. Azt kell mondjam, hogy túlzottan le lett terhelve, nem annyira bírja a terhelést, úgy látszik. Az íze megvan, finom muskotályos íz, de aprók maradtak a bogyók és hullik is. Zária Nesvetája. Áttérünk a mellette lévő sorban. Egy nagyon finom fajta, de későbbi érésű, középérésű, a Muscat Jana. Jana muskotája, nagyon finom muskotályos íz, de még nem érett. Itt van újból az etalon. Itt már nagyobb bogyók. Ezen a tőkén. A nagy terhelés ellenére nagyobb bogyókat nevelt. Tovább megyünk. Preobrazhenye, ami úgy tűnik jobban bírja a terhelést. Látszik rajta, hogy a következő fajta egy szenzáció, szintén, amit már mutattam a másik fóliában. Ez egy 3 éves tőke, eléggé leterhelve. Nincsenek túl nagy fürtök rajta, de így előnyösebb eladni. Ugyanaz a másik oldalon, meg tudjuk nézni. Sajnos a drót megereszkedett a nagy terhelés alatt, kérik a fürtök a földet. Megpróbáljuk majd felemelni. Következő egy Dixon, amik zöldebbek. Itt már kezd a Dixon is érni, kezd zsendülni, amint látszik. Következő fajta egy finom muskotályos, ezt megkóstoljuk. A neve Posada muskotály, Muscat Posada. Nem 100%-osan érett, de már érzik rajta a finom muskotályos íz, és mellé ropogós is a bogyó. Egy kis magot érzek benne, már barna, hamarosan teljesen érett lesz. Egy finom fajta, ami úgy tűnik jól bírja a terhelést, nem aprósodtak le a bogyók. Mellette a Zária Nesvetája. Másik oldalon szenzáció. Preobrazhenye. Itt már kezdődik egy Dubovszki. Itt vannak a Dubovszkik. Ezeknek levágtam a fültalját, és látszik, hogy teljesen beérleli. Dubovszki lenne a földön. Nagyon szép piacos bogyók. Finom édes ízzel. Fontos eléggé megterhelni, mivel nagyon-nagyon ővése. Most meg van terhelve, és úgy tűnik, hogy bírja is a terhelést. Visszatérünk a másik oldalra, szintén egy Preobrazhenye. Jó nagy terheléssel. Mellette egy Jubilej Novocserkaszka, nagyon hasonló, nagy bogyók,
rózsaszínbe érik. Megkóstoljuk. Finom, édes. A magja még nem teljesen barna. Fele. Sajnos ez is a földre került. Itt is fel kell emeljük a drótot. Menjünk tovább. Egy másik Preobrazhenje. Tele terhelésre. Bogyók a földet érik sajnos. Egy rózsaszínű mag nélküli fajta következik. Középkorai érésű, de már ő is érik. A velesznek a testvére. Kismis rücsisztői. Hasonló a bogyó, valamivel nagyobb, mint a velesznél. De a fürtek nem olyan nagyok, de jobb is ez így, legalább nem rothad a közepe, mint a velesznek. Ő is eléggé meg van terhelve. Még a muskotályos íz nem érződik rajta, még kell érjen. Egy másik Jana muskotálya. Itt már kezd rendülni a bogyó. Még nem teljesen érett, csak éppen elkezdett zsendülni. Vannak rajta nagy bogyók, és ezek még nőni fognak. Nem tudom, mennyire látszik. Másik oldalon. Szintén Preobrazhenje. Arra pedig a Dixon, ami még zöld. Talán ennyit a fajták bemutatásáról. Most átmegyünk a palánta nevelő fóliába, ahol szőlődugványokat nevelem. Megnézzük azokat is, mik találhatóak. Itt vagyunk a palánta nevelő fóliában, ahol a dugványokat nevelem. Ezek maradtak még meg. Így néznek ki, konténerezve. Bármikor ültethetőek. Nagyon sok fajta van még. Ha valakinek szüksége lenne rá, nyugodtan jelezze. Szívesen kiszolgálom. Itt vagyunk egy másik palánta fóliában, ahol az idei oltványaimat szeretném bemutatni. Ki vannak konténerezve az idei új beszerzések, és itt a saját oltványok. Nagyon sok muskotályos fajta. Ha sikerül megnőnie, akkor ebből lesz a jövő évben oltva. Ezzel szeretnék is elköszönni. Vannak még érett fajták, de az már nem fér bele ebbe a filmbe. Megígérem, hogy néhány nap múlva készítünk egy másik videót is. Abban meg fogjátok látni a többi fajtáimat is. Viszlát!